Téged választalak majd, papa. Jegyzetelj, már csak egyszer mondom el. Sziasztok, Hanna vagyok a játszótérről. Ez itt a Hanna varázs kihívás. Varázsoljuk vissza a felnőtteket az iskolapadba. Víz! Mondok ötlet egy példát, és papíron, számológép, és minden más segítség nélkül meg kell oldani egy videóban. Jelöljetek meg rajta és a kihívottatokat. Na és ne felejtsétek elmondani a varázsverseként, mert csak akkor fog sikerülni a varázsnak. Téged választalak majd, papa. Jegyzetelj, már csak egyszer mondom el. Most pedig jöhetnek a példák. Az első 167-ből 33. A második 189-ből 105. Harmadik 155 meg 67. Negyedik 131 meg 179. Ötödik 52×3. Most pedig elmondom a varázsversikén, hogy a ti megosztásotokkal biztosan eljusson hozzájuk. Mondjátok velem! Homokszem súgja, hinta leng, Hanna agya ügyesen teng. Számok jönnek, titkok milyenek, mert Hanna a játszótérről újra itt van. Csiribú, csiribá, Hanna varázs. Osszátok meg! Hajrá, felnőttek! Jól mondjátok el a varázsversikén, mert én egyszer rosszul mondtam, és ide varázsoltam egy karácsonyi zoknit a nyár közepén. Sziasztok! Hanna vagyok a játszótérről. Tanuljunk játszva! Iratkozzatok fel a YouTube csatornámra!